Kezdek egy új sorit. Part 1. Végre itt egy szállás, ahol megszállhatunk. Igen, menjünk is be. Nézzük, hogy van-e bent valaki. Igen, menjünk. Itt van minden, mi kell egy napra. Igen, látom, van telefon, innivaló, ruha, és úgy látom, még van több szoba is. Én elmegyek megnézni, tehát ülj le. Igen, van itt sütő, úgy látom, van itt egy növény, van itt egy asztal, van meleg, ahogy meleg legyen, és ne fagyjunk meg, így tavasz, mindjárt tavasz lesz. De azért még jól fog jönni világításnak. Van vízünk, ételünk, és itt van egy kártya. És van ágy. És vannak itt rajzok. Akkor ma beköltözünk ide. Szívem, ez tökéletes ház lesz, hogy a gyerekünket felneveljük. Négy hét múlva. Na, kicsim, végre lehet, hogy lesz. Most már biztos, hogy lesz egy gyerekünk, amire már régóta várunk. Hogy mi? Menj el dolgozni. Én, aki terhes? Hogy tudnék elmenni dolgozni? Azt mondtam, menj el. Rendben. Elmegyek, csak még gyorsan összepakolok. Keressünk egy kosarat. Ez itt egy egész gyermekszoba. Van itt Tumi. Jól van, ezt nem mutatom meg a férjemnek, mert ezt is végül kihasználja. Keresnem kell egy kosarat. Ez tökéletes lesz. Úgy is el tudok menni. Valahova csak el tudok menni dolgozni. Megyek már is, szívem. A munka felé. Munkába menet esteledett. Hát úgy látszott, hogy csak itt tudott munkát keresni. Miért nem tudott volna ő eljönni, ki nem is terhes dolgozni? Ennek biztos, hogy nem lesz jó vége. Önök hívtak ide, mert szívesen állást vennék itt. Szívesen dolgoznék itt, mert ugye nincsen pénzem. Rendben, ott van a szakácsunk. Ő majd elmondja, mit kell csinálni. Hátul van egy szoba, ahol a hűtő eléggé elromlott. Azt kéne megjavítani. Rendben. És majd mosogasson el, és mossa fel a padlót. Rendben. Na, neki is látott a munkának. Jaj, és most nekem kellett, és ez még be is húzza a hasamat. Hát ez nagyon rossz lesz ez a munka. Elsőnek mossunk el. Mármint töröljük fel a padlót.
Jól van, kész is van. Már csak el kell mosogatnom. Hát most úgy látszik, nincs sok mosogatni való. Csak 2 tányér. Mossuk is el. 1 tányér kész van. Itt van még 1 tányér, még ezt el kell törölgetnem. És ez is kész van. A mosogatni valók készen vannak. Már csak haza kell mennem valahogy. Olyan nagy út volt idefele. És most vissza is meg kell tennem ugyanennyi utat. Csak még ezt a hűtőt gyorsan megjavítom. Kész is van. Miközben ő nagyon nagy fáradtságban elindult hazafelé, az apuka, aki ott nevetett a tévén, még most már el is szúnyogált. Az anyuka szeretett volna bejönni, de nem tudott. Kiabált, kopogott, csengetett, de az apuka nem jött be. Ezért be kellett mászni az ajtó felett. Bent vagyok végre, mert ugyebár ott volt egy ablak. Az anyuka bement a házba, nem akarta felkelteni a férjét, elment, s lefeküdt aludni. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót.